mutatok valamit. Mikulás. Azért mutatok ott a Mikulást, mert ebben az üzletben egy kicsit én vagyok a Mikulás. Ha ő Mikulást akar, az a Mikulást, aki ezt rajzolta, Larissa. Ki a Larissa? Larissa. Parancs. Következő, amit most mutatok, az megint egy érdekes dolog. Tehát lehet úgy is rajzolni, hogy az ember egy mosolyt rajzol az arcra. De nézzétek csak meg! Mutatok valamit, hogy mit rajzol, és fölé szöveget is ír. Nézzétek meg a rajzot, és utána olvasom a szöveget. Azt írta ide, én egy kicsi kobold vagyok, de egy eszes kis kobold, mert tegnap megoldottam a házi anyag nélkül. Hogyha ez nem valóság, akkor szellemes. Bagoly András. Bagoly András. Te vagy az okos bak. Tudod, hogy a bakot nevezik az eszeső család. Na most megint egy nagyon egyszerű. Tehát ez 3 másodperc alatt megrajzolható. Nézzétek csak! A szögből sokan rajzoltak madárcsőt. Azt írta mellé, aki ezt rajzolta, hogy túl nagyra nőtt a csőröm, ezért csúfolnak nagy csőrű János. Én nem tudom, hogy aki ezt rajzolta, az nem János, vagy itt már látok. Azt is tudom, hogy aki rajzolta, az lány. Orbán Klára. Honnan tudod? Orbán Klára. Biztos, hogy neked nem egy János nevű fiúd van? Nem, a testvérem Vilmos. Akkor a testvéreddel kocolódsz, de szellemes. Kocolog. Hogy egy ilyen könyvet, mondd meg neki, hogy 100 Jánosnak is egy a vége. Te! Parancsolj! 100 Jánosnak is egy a vége. Tessék! Gyerekek! Időközben én elhatároztam, hogy az általam legszellemesebbnek tartott rajzokat én már kiválasztom. Azok kapnak az Eszes gyerek című könyvet. Is. Ezt nézzétek meg. Ennek a rajznak az a címe, hogy 3 szék. Semmi egyebet nem, egy eszes gyerek. Egyszerűen lát egy ilyen 3-szögletű alakzatot, oda rajzol 3 széket, de közben a 3 szék megírja is utal, igaz? Én, hogyha az ő, mindjárt megmondom, kirajzoltam, ez egy olyan eszes gyerek, hogy szerintem kellene írni egy kérvényt, és küldje el a megyei tanács elnökének, vagy nem tudom, mi most mondja meg, hogy ez olyan egyszerű, bátyám, hogy odaadom neked 1 millió leért, és használhatjátok 3 szék címerét. Aki ezt rajzolta, György Csana. Csana! Csanálját tovább! Következő. Szeretnék mutatni egy nagyon egyszerűen szellemes rajzot. Ennyi. Mutatom, hogy miért, de nézzétek csak meg, hogyan rajzolta a házat. Ferdé. Semmi egyetlen, csak egy házat rajzolt, a ház ferde, már írtam, hogy így áll, és ráírtam. De nagy ez a földrengés, mégsem dőlök el. Ő egy vitéz, kitartó állapot. Na most, ha te elszerzelek vagy, akkor megkeresed a helyi kőműveseknek az igazgatóját, és megmondod, hogy ezt kaphatják reklámot. Moldovai Dóra? Ügyes vagy tú! Dóra! Parancsolj! Ha eldőlne a ház, repülő szőnyegre. Köszönöm szépen! Következő, egészen egyszerűen nem mindenki tud rajzolni, de mint látjátok, bárki lehet szellemes. Aki viszont egy kicsit tud rajzolni,
Nézzétek meg, milyen Vigyori kutyát rajzol. És a Vigyori kutya miről álmodik? Éhes disznó makról álmodik, Vigyori éhes kutya sonkról álmodik. Nagyon érzéketes, szép rajzmű. Ez az eszes gyerek, aki ezt rajzolta, ez rajzolni is tud, Tulóci Erzsébetnek hívják. Köszönöm, hát én voltam, úgyhogy elnézést. Tulóci Erzsébet maga engem átejtett a Áriánus Akadémia tiszteletbeli alelnökét, én nevezem ki és megajándékozom egy csodálatos könyvvel, azért csodálatos, mert az a cím, hogy csodálatos országokból hoztam. Ó, Istenem, köszönöm szépen. Na most szeretnék mutatni még ilyen, amikor valaki kifejezően rajzol. Nézzétek! Sokan rajzoltak gyerekfejet, de melyiknek van ilyen piszasztó fáj? Aki ezt rajzolta, Elektra Beáta Boglár. Boglárban, Parancsolj. Na de ezt nézzétek meg. Én ilyen kackás kutyát életemben nem. Ez olyan kackás kutya, mint hogyha ő lenne a miniszterelnök kutyát. Annyira beképzelt. Cseles, aki rajzolta, Moldovai Dan. Most jön néhány komplikált rajz. Már azt mondom, komplikált. Hogy az egyszerűtől menjünk fölfelé. Egyszerű az, aki alakzatot volt. Borzasztóan egyszerű az. A fickó megadta magát. Én is megadom magam. Ferenc Botó. Ferenc Botó. Kapsz egy olyan könyvet, amely ne gyere ki, adjátok hátra neki, ne gyere ki. Na, nézzük meg, hogy másik rajzol. Ezt nézzétek meg. Ferenc Boti egyszerűen. Nézzétek csak. Nem semmiket rajzoltam. És írt is bele, azt írta, hogy hely, Laci, hány szemed van? Az a hasán is van hely. Csak azt nem tudok ennek, hogy ennek az 5 szemnek hogy lehet 5-ös szemüveget készíteni. Azt kérdük, milyen szem? És erre a választ is megadjuk, gombszem. Aki ezt, még nyelvítőre is annak, aki ezt készítette, Földes Karola Anita. Földes Karola Anita. Tégedet a humor szellemet föl Karola. Karola. Na most. Nagyon egyszerűen a következő. Gyors egymás után van, nem is mondok semmit, csak nézzétek. Kónya Blanka. Kicsoda? Kónya Blanka. Mindjárt kapod, visszafelé pedig nézzétek meg ezt a nagy képű pasit. Látod? Aki ezt rajzolta, Szekeres Csaba. Tehát Szekeres Csaba és Kónya Blanka. Ki a Szekeres Csaba? Gereben Csaba. Parancsolj. A hölgynek pedig parancsolj. És nézzétek meg, még akartam egy alakzatot mutatni, milyen pipiskedő kis lány rajzolt. Figyeljétek meg!
viselkedik, mint hogyha éppen most utasított volna vissza 23 olyan kérőt, mint én. Aki ezt rajzolta, Simon Tímea Ani. Simon Tímea Anita, kicsoda? Gyerekek, hátra maradt néhány rajz, ezek összefolynak érdekesek, és akkor mondom. Aki ezt rajzolta, tehát valamit mondani szeretnék. Van olyan rajz, vagy van olyan humor, amiről úgy vélik, hogy az ártalmas, vagy csép. Egyszer egy magyarországi kisvárosban van még 4 percünk, sorozat be is fejezzük. Ilyenkorú gyerekekkel találkoztam, és egy ilyen kerek alakzat volt, amit ki kellett egészítsenek. És föláll egy ilyen derék gyerek, szembenéz velem, a szeme se átjó, az enyém se. Azt mondja, hogy Géza bácsi, lehet akármit? Nem sértődik meg senki? És mondom, nem. Géza bácsi se? Senki. Mondom. Aki szellemes, az nem sért. Erre föl, amikor összeszedjük a rajzokat, van állok egy rajzot, a kerek karikába, be van rajzolva egy szemüveg, egy óriási nagy bajusz, és alájában írva, hogy Szálai Géza. A gyerek egy karikatúrát készített rólam, meg is sértődhettem volna, de megsértődni nem szabad. Tehát van olyan dolog, amikor úgy hiszik, hogy az emberek kunyolódnak, de nem kunyolódnak, és a rajzuk pedig olyan goraszkodónak tűnik, de csak szellemes. Nézzétek meg ezt a rajzot. Ez annyira ijesztő, hogy már passzol, igaz? De nézzétek meg, mit írt alá. Bekapom az egész világot. Látod? Tehát ami ilyen ijesztő és csúnya, az is mennyire szellemes. Én tehát bekapom az egész világot, írja Bugyka Pál, ki az? Bugyka. Azt könyvelt tőlem, de egyezünk meg abban, hogy én nem vagyok a világnak a része, jó? Kapod a repülőszörnyek rejtélyét, és azért, hogyha a világ téged megrúgdost, amikor kapod be, akkor ugye elmenekülünk. Gyerekek! Egy olyan rajzot mutatok, ami nekem nagyon tetszik, biztosan nektek is. A háromszögbe egy halat rajzolt, amiről már úgy látom, hogy lehetnek mindenféle csontvászkítés. Riga Lucy tovább. Kertész Balázs. Kertész Balázs. Kertész Balázs, akinek a fejében egy kertnyi ész is van. Eszes gyerek. Következő. Én nem tudom kiolvasni, én jákári madara vagyok. Mit jelent ez? Hát egy filmszereplőnek a madara. Jó, értem. Jákári madara vagyok. Egy dolog egészen biztos, hogy jó madár rajzolt jó madarat. Én, ahogy elnézem, ennek a rajzot, jó madár rajzolt. Na gyere, jó madár rajzolt, neked erről könyve. Hogy amikor megeszik azt a húst, amit te főzöl, mert ennek alapján legyenek nagy lélegzetek. Ja igen, itt vannak jól. Maradt még néhány, nem sok. Ezt nézzétek meg. Én nem tudom, hogy ez mi az, de azt a címet adtam neki, hogy propelleres egér. Hát, aki ezt rajzolta, Deákot Ron. Deákot Ron. Parancsoljon! Még maradt!
Még maradt 3 rajz, és utána egy játék. Ezt nézzétek csak meg. Aki ezt rajzolta, autót akar, versenyautót, de úgy látszik, belátszom, hogy versenyautó, hát ő mostanában ezt nem kapja meg. Ezért Karélye írta azt, ezt a kocsit meg lehetne enni. Aki ezt rajzolta, Erdélyi Bob. Ebben az első sorban ültek az eszes gyerekek is. Parancs. Következő. Egy nagyon egyszerűt, de nézzétek csak meg a kifejezését. Aki ezt a dígyai fejet rajzolta, ők hívják, hogy nem tudom, Imre a Jánoska? Igen. Jánoska. János. Adok neked, János, egy piroskát. Gyerekek, a legutoljára hagytam. Ez nem akármi. Meg is kellett nézzem, hogy biztos voltam, hogy fiú rajzolta. Nézzétek meg, milyen vitézt rajzolt, és nézzétek meg, hogy milyen fenyegető. És nézzétek meg, hogy mi van mellette írva. Azt írja mellette, hogy ne tréfálkozz velem, mert lelő. Ez olyan, mint ha neked írta volna, olyan, mint ha neked írta volna, én azt mondom, hogy a te puskát csak puska. Úgyhogy a Várj János Akadémián, a öldöklő ösztönökön is, akik így vitézkednek és öldöklik, azon is csak kaszagunk. Nagyobb, Ravasz András. Ki az? András. András! Ezt egy kemény táblás könyvet adok neked. Volt egy barátom, azt mondta, hogy a fiúknak kemény táblás könyv kell, hogy kemény táblával tudnak verekedni. Hogy verekedj le? Gyerekek! Úgy szeretnék elmenni, az üzletet köszönöm, úgy szeretnék elmenni tőletek, hogy senki ne legyen, aki nem kapott valamit tőle. Üzleten kívül barátsági gesztus. Tehát üzletileg barátsági gesztus, aki nem kapott semmit, az kap egy, így szerencse játékszerűen osztom ki, gyújtsa fel a kezét, aki nem kapott semmit. Parancsolj! Parancsolj! Itt most azt nézzük, hogy ki szerencsés. Most én vagyok a vak szerencse. A vak szerencse, parancsolj, középen is. Ott az a kislány, hoppá! Ebben csak annyira van benne a burgundérus, hogy tornázik. Aki nyert, nyert, aki nem, az mit nyer? Tapasztalat. Tapasztalat. A tanítónégét kinevezem a Várj János Akadémia másik alelnökének. És ha nem adtam neki könyvet, neki is adok egy könyvet. Tartom a szavam. Úgyhogy, gyerekek, abban maradunk, hogy eszesek leszünk. Eszes gyerek. Éljen minden eszes gyerek. Szervusztok, köszönöm, hogy eljöttek. Hogyha találkozunk, vagy itt már egymással, tehát az itteni együttosztások, minél többet megtudunk egymásról. Hát
Én is rólatok, én is rólam. Legelsőt meg kell tudjatok, hogy egy 60 esztendő szétkiáltalánygár vagyok, udvarjas, tiszteletekre fölvettem a szakomban, és most udvarjasan meg kell kérjen, engedjétek meg, hogy levessen. Érezzem magam. Ő az első feleség, meg mindig az első. A sikerül az utolsó is most. Tehát én regényeket írok, és nem azért jöttem, hogy dicsekedjek, hanem azért hangsúlyozom, hogy egymásról minél többet. Ti székelyföldi gyerekek vagytok, bocsánat, székelyföldi évi hölgyek, és székelyföldi fiatal emberek vagytok, és ők 50 év múlva úgy szintén székelyföldi, de mindenképpen székelyföldön született, dolgokfajta, dúshajú, karcsú, 60 éves fiatal emberek lesznek. De regényeket írok, és fontosnak tartom bemutatni az egyik könyvemet, aminek az a címe, ebből 2 szót ismer. Székely, Jeruzsálem. Az, hogy Székely, tudjátok, hogy micsoda. Az, hogy Jeruzsálem, azt is ír. Bibliában láttátok, olvastátok. A könyvben az van benne, én ezt tartom legfontosabb könyvemnek, és azért mutattam föl, hogy egyszer majd felnőttök, tudjatok róla, esetleg a kezetekbe vegyétek. Ebben a könyvben az van, ami engem gyerekkorom óta érdekel, hogy minden eszkimó, japán, kínai, amit akkor az gyereket érdekel, mondjuk 5 évesen széthúz a világba, és ő egyenlő szeretne lenni a világ minden ember. Tehát ami ebből esetleg fontos, az ebben a könyvben benne van, és én nagyon fontosnak tartom azt is, és még az egészen kicsi gyerekeknek is elmondtam, hogy ez a könyv, a Székelyföldön, de van fordítva a román nyelvre, így néz ki. Tehát ugyanaz a borító. A Székelyföldön magyarul, románul pedig úgy hangzik, hogy Jeruzsálémul, Székelyész. Le van fordítva francia nyelv. Készül az angol, a német, az orosz fordítás. Teljesen nem van fordítva lengyel nyelv. Azok is hasonló borítóval jelennek meg. Én ezt nektek csak azért mondom, hogy bárhol kerültök, magyarul már megjelent 5. kiadás. És most voltam Norvégia fővárosában, Oszlóban, Székely-Jeruzsálem francia bemutatója kapcsán egy ilyen ünnepi. Közelebbről pedig megyünk Svájcba, franciák is jönnek, és én ezt nem csak azért mondom, hogy ha láttok egy írót, ugye, élő, még mindig élő író, akkor azt is mondanám, hogy élő is írázó. Író, akkor ugye fontos tudnotok, hogy mit ír, és hát mi a fenét kezdhettek ti ezzel? Ezt kezdhetitek, hogy az életetek 500 évben visszamenne, ebben a könyvben benne van. Azon kívül azért mutatom a román könyvet, mert még az egész, tehát a román változatát is a könyvnek, az egész kis első vagy második osztályos gyerekeknek is azt mondtam, előfordulhat, hogy 10-15 év múlva mondjuk Brassóban dolgoztok, és elveszitek feleségül Dorinát. Popescu Dorina. És akkor Popescu Dorinával vagy magyarul beszéltek, vagy románul, a gyereketek is, vagy románul, vagy magyarul beszélni, de az anyósotok románul. Megmondhatjátok neki, hogy kedves anyósom, a Székely-Jeruzsálem román változatával, Jeruzsálem megtudhatsz minden róla. De a francia nőt veszel el, a francia Székely-Jeruzsálem. És ez a szép és kedves, dicsérhetőleg sokáig, hölgy bemegy Brassóban, talán még tovább Pipestre, Konstancára, és feleségül beszél Popescu Kostika, akkor megmondod a Popescu anyósodnak, aki nem magyarul, hogy drága
Szakra. Ma itt a Jeruzsálem ezt megtudhatod, hogy kit is vagyunk. Ezért tartom fontosnak ezt a könyvet bemutatni. Hagynék az Isten a könyvtárának is, de nincsen már példány belőle. És nagyon fontosnak tartom, hogy ismerjétek ezt a könyvemet. És van egy másik, elkövettem azt a hibát, hogy nem a saját autómmal jöttem ide, hanem Cili Balázs hozott ide, és nem raktunk be könyveket, hogy én azzal most tudjam felmutatni, tehát csak a saját munkapéldányomat tudom felmutatni. A munkapéldány azt jelenti, hogy következő kiadásra készítem elő, és olvasom, hogy mi legyen Józsika benne, és éppen gramofon zenére. Ez egy olyan regény, ami egy 7. osztályos fiúról szól, Lennás Jancsiról, matematikával foglalkozik, és egyebekkel is foglalkozik, minden olyasmivel, amivel ti is foglalkoztok. És én ezt egy nagyon régen írtam, amikor még fiatalabb voltam. Ennek is több kiadása van, több nyelven. Én gyerekeknek is írok könyveket, és a legfrissebb, ami, hát ugye ti nem vagytok már gyerekek, és én sem vagyok már mai gyerek. De mindenki volt gyerek, és a gyerekkor nem iktathatok ki az életéből, és én azt tartottam fontosnak, olyan regényeket írni, amit gyerek, felnőtt egyaránt volt. A könyvömre kéne lenni eszes gyerek, ez most jelent meg, és ez az első olyan könyvem, aminek a hátsó borítójára ráírtam valamit. Egyébként a rajzokat is így készítettem. Nézzétek meg ezt a ravaszpisztot, ez pont az, mint én a gyerek. Tehát én lennék eszes gyerek, ennek a hátsó borítójára írtunk valamit, és én ezt felolvasnám, nem véletlenül. Amikor bementek a könyvesboltba, mondjuk a öcséteknek, a kisebb testvéreteknek könyvet akartak venni, vagy a nagymama, karácsonyra oda rá van írva, hogy 5 évnél idősebbeknek, 10 évnél idősebbeknek, sőt az listában írva, és ezt titeket most érintben érint, hogy 14 éven úgyaknak nem ajánlják. Ennek nem szoktatok ötletnek. Na de én ennek a hátsó borítójára azt írtam rá, hogy 5 éven felülieknek ajánljuk minden eszes gyereknek, eszes szülőnek, eszes nagymamáknak és eszes nagyapáknak. 150 éves életkor. De nagyon fontos, hogy az emberek eszesek legyenek. Én nekem 5 éves koromban megkérdezték, hogy mi akarsz lenni, ez nem lesz volt a székelyeknek egy másik évben. Azt mondtam, hogy kíván. Azt mondtam, hogy ők versenyeket most azt mondtam, hogy kicsit nem lesz király. Romániában román király van. Én megkérdeztem 5 évesen, hogy az a Románia. Abban az ország lévünk. Mi Románia? Hát azt mondja, mi magyarok. Azt mondja, nem magyarok vagyunk, mi csak Magyarországon sem élünk, hanem egy székelyföldnemű hely. Akkor teljesen megkavarodtam. Azt mondtam, hogy Atya Úristen, 5 éves vagy, mi lesz vele? Román király nem lehetett, magyar király nem lehetett, nem Magyarországon él, székelyföldön van király, egyáltalán mi lesz az én álmaim? És akkor határoztam el, már akkor, hogy egyenlőnek kellene lennem minden. És később is ilyen regényeket írtam, és amikor azt mondom, hogy eszes gyerek, akkor azt mondom, amit el lehet érni, az a legtöbb, hogy az ember eszes legyen. Eszes, okos. Na most az eszesség és az okosság az az egyetlen dolog, amivel sok mindent megjelentsz. Az eszességről és az okosságról egy 7. osztályos gyerekről írt regényből felolvasok egy részletet. Ti már akkorák vagytok, hogy ezt feltehetően érteni fogjátok. Ha nem fogjátok érteni, akkor azt jelenti, hogy egy buta fickó vagyok, nem eszes. Úgyhogy kérlek értsétek, hogy higgyem azt, hogy eszes vagyok. A könyv kellene nekem egy nagy lap. Itt van. Kellene nekem egy olyan toll, ami ír. Vastagon ír. Hogy ki tudjátok, kariókája, kinek? No, Norbén először. Csak az, hogy karió.
Közben mondom tovább, fölmutatom, azért hanem az egész könyv ismeretében, köszönöm, ez jó vastagon ír, igaz? Csókoltatnak a legszebb bányát. Ezt a regényt, amikor írtam, akkor nagyon sok mindenről nem szabad és nem lehetett beszélni, de az okos embereknek általában sikerült. És akkor, mielőtt a regény részletet elolvasnám, mutatnék egy betűsort, ez így néz ki, hogy A-N-I-J-Z-X. Tehát egy ilyen nagybetűkkel oda rajzolt valamit. Azért kell felmutassam, mert a regényben nagyon kicsi a oldal, a betű, és hát nem tudom felmutatni, de ami itt van, ez a sor, az így néz ki, most olvos. Pennás Jancsiról szóló az egész regény, azért hívják Pennás Jancsinak, mert mindenki írásról a nagypapája kérvényeket az egész van nevű. Legjobb barátja Zoli nevű fiú, és hát ugye egy 2. osztályos és borzasztóan szerelmes, egy Moni nevezett lány. Ez előfordul 7. osztályos korban, szerény, emlékenyű szerény. Tehát kezdődik a regény. Ez a Pennás Jancsi mesé. Nagyapám csűrjének 2 óriási kapuja van. Az egyik az udvarra nyílik, a másik egyenesen az utcára, tehát egyszerre fal-szerű kerítés is. Mindkét kapu egyik deszkájának belső felén ceruzával, apró betűkkel írt dátumot olvashat le ma is az, aki tudja, hol kell keresni. 1964. július 18. Ezen a napon nagyapám még nem tartózkodtak otthon, kihoztunk a műhelyből egy nagy doboz asztalos. Kihoztunk a műhelyből egy nagy doboz olajfestéket és a legnagyobb ecsetet. Írja te, kértem Zoltán. Nem. Apámnak beárulnak, akkor szélt hasít a hátam. Írja te, téged nem szoktak megkelni. Te cirkuszolnak, az még hosszú. Még tudod, hogy mi a rossz? Egyikünk sem akarta vállalni a dolgot. Tanakodtunk és szerencsét. Jött egy üdei férfi az úton, a tehenét vezette hazafelé. Ismered? Intett vele ez Zoltán. Nem. Ez jó lesz. Oda léptem a férfihoz, és megkértem, legyen a segítségünkre. Nagyon szép nyomtatott betűkkel írjon föl nekünk valamit a csünkapukra, mert nagyapám reám bízta, de egyikünk sem mer neki fogni, félünk, hogy nem sikerül. Az illető a tehén kötelét Zoltán kezébe adta, és készségesen jött le. Megmártottam az ecsetet, és egy füzet lapon átjutottam a mintát. A-N-I-J-Z-X. A férfi a 2 függőleges betűsor, a csők mindkét kapujára rápingált a vastag, 20-30 centis vonalkot. Megközöttük szépen, ő ment a dolga után, mi pedig gyönyörködtünk a napon gyorsan száradó művébe. Aki bejött az udvarba, vagy elhaladt az úton, annak elkerülhetetlen a szemébe akadt a felé. Mi ez? Hörgött nagyapám, amikor este felé hazaérkezett. Okos emberű, sokat nem gondolkozott, hanem átjártott hozzá. Náci, gyere át egy kicsit, fiaskám. Mi ez? Hangzott el megint, egyenesen felé irányítva a kérdés. De 2 függőleges, vagy 3 vízszintes betűsor. Kimázolta, kipocsékolta rá a festéket. Te voltál? Nem. Zoltán? Nem. Hazudsz. Nem hazud. Náci, a fiat hazudik. Prima nevelés, prima. Meg is van az eredménye. Mondtam, hogy örökbe veszem a kölyköt, mert nem bírsz vele. Apám elvörösödött. Jancsi, te írtad? Nem. Zoltán írta? Nem. Becsület szabadra? Becsület szabadra. Hallj, apám, nem hazudik a gyermek. Pennás Jankó, majd megkukkott, de a Jancsi apját úgy hívták, hogy náci, számára az ügy erről a könyvvel le volt zárva. Jól van, náci, erősen köszönöm, hogy megint ne segítségemre volnám. Hagyd nálam egy kicsit a jobb odalat, hát a szót írtak vele.
Apám vállat volt, elment, nagyapám pedig elég rakott egy vödör meszet és egy meszet. Először az út felőli csülkapott meszet. Estig kész legyen. Szinte végig dolgoztam, hogy ilyen könnyen megúsztam a vallatást. Meg aztán tudtam, ha mész, megszárad és letartod. Az olajfesték pedig mélyen a fába íródik, meg az írást nem lehet eltüntetni, csak a betűk fette felületet, vörös felületnek a vörös lefestésére. De akkor már az egész kaput be kellene festeni, nem idétlenkedett rajta egy nagy vörös kód. És ugyanhonnan annyi drága festék két hatalmas csűrkapura, így okos szőkületre végeztem a meszeléssel, nagyapám számba vette a munkát, és elégedetten ünnögött. Na, jól van. Elég jól. Ezért most kapsz 5 lejt. Egyben lepenged. Hanem hallgass ide, mondta rájösen. Nem te voltál. Rendben van. De biztosan tudod, hogy ki művelte. Nem tudom, nem ismerem. Aha, nem ismerem. Na jó van. De a festéket és az ecsetet te adtad. Igen, de én semmi egyebet nem csinálom. Azt én el tudom képzelni, mit csinál. Mit gondolsz, ez az írás? Ez a marhaság jelent valami? Jelent. És azt hiszed, hogy én olyan buta vagyok, hogy nem jövök rá, hogy mit? Igen, azt. De remélem nem zárnak be érte, hogy ott visszaleg a kapumon. Nem, biztos. Ha jobb, akkor az udvar felüli kaput nem eszek. De ha még egy ilyen gazemberségben benne lesz a kezed, apádhoz merve. A felirat megfogul, de azért még mindig jól olvasható a csűrkaput. Mindenki megszokta, észre sem veszi. De én valahányszor oda pillantok, olyan szerint érzetem van, mintha tükörben nézni. A betűsor jelentését vízszintes változatban, a mellemre akartam tetoválni. Alfonz a tanulta mindenesen, egy ilyen cirkuszista, könnyen megfejtett. Megnézte a mintát, mert a mintát így adta. Benne sincs. Alfonznak, hogy Alfonz ezt tetovál a mellett. Tehát nem így, hogy titkosan a csőkapura, hanem így. AMJZX. Megnézte a mintát, AMJZX, és a végére, hogy ez mi a fele? Hát az X, mint mindig, az ismeretlen. Alfonz bólogatott, hogy na fene. És még csak annyit kérdezett. Jól meggondolod? Meggondolod. A mellemre. A szívem fölé akartam tetováltatni a betűsort. Elmagyaráztam Zoltánnak, hogy ebben a korban az ember már megpillantotta az életét, és eldöntötte, kihez fog ragaszkodni, legalábbis én. Alig szeretem, és mindig szeretni fogom. Őt teljesen kiírom, hogy amúgy. Utána az én nevem, majd a legjobb barátom nevének a kezdőbetű. J.Z. Ott leszünk a mellem. Ani, Jancsi, Zoltán és X az ismeretlen tényezők összesség. Ez lesz a képlet. A szerelem. A legjobb barátom és az ismeretlen. Közöttük én. Javasoltam Zoltánnak, és tetováltassa fel a betűsort, kivéve Ani. A J és a Z és az X az biztos, és a lány nevét, amikor lesz, neked is utólag beírom. De Zoltán nem volt a javaslatomnak. Majd egyszer megcsináltatom, 3 betűért nem hagyom magam kínozni. Alfonz kapuja előtt pedig becsületesen kibökte. Én nem tetováltatok később sem. Én most olvastam egy könyvet, egy ember könnyen elfogtak benne, mert különös ismertetőjegyek. Nem akarok magamnak ilyen, hagyd te is a felét. Nem hagyjuk. Megkérdeztek Alfonzot, tud-e tetoválni? És soha semmire nem mondta, hogy ne értene hozzá. Nem tűvel csinálom, van egy modern módszer. Nagyon erős festékkel, olyan, mint a sav, beléjúlik a bőrbe. Aztán egyszer csak megjelenik szép halványon a felirat. Tudod, az egész vastag bőrt átkötje a festék, aztán később üt ki megint a felszínen, a bőrre húzott vonalakon. Ez nagyon elegáns. Beletkőztem, Alfonz nagy, egyes tűszerű írószerszámba, szép, vékony betűkkel, mellem baloldalára művészkedte. Ani, J, Z, X. Felirat egy 7 R. Anyám még észre sem vették. Anina megmutatta. Azt hittem, meg fog kérni. Vigyem el őt is Alfonzhoz, hogy rá is tetováljon valami. De nem kért ilyesmire. A betűsor később felütött ki a mellemen, a két csőkapu őrzi.
Már akkor a felirat pillanatában működni kezdett a kép. Később azt mondta, 20-30 éve később Pennás Jancsi, becsaptál Alfonsz, mondtam neki egyszer nevetve, mire talányosan kikérte magának a sértést. Nem csapta meg be kicsi Pennás, amit egyszer neked Alfonsz a melledet tetoválozott marad, legfeljebb nem látszik. Bizonyosan a bő belső felére rakódott a festék. Nyugodj meg ott a bőrön. Valóban igaza volt Alfonsz. Úgy érzem, a képnek ott a bőrön. Ott ültet életlen végéig a folytonos behelyettesítés állapotában. Minden képen. Nagyon remélem, hogy Pennás Jancsi életkorában vagy is. És ebből a felolvasott részletből látszik, miként működik egy eszes gyereknek az agya. Áthely mindenki, mert az eszes gyerek áthely. Na most, eszes gyerekek között vagyunk, ki eszes. Ifjabbség pedig egy eszes öreg fiú. Javaslok egy üzlet. Ha már láttatok egy eszes öreg író, és én láttam ennyi eszes fiatal kollégát, javasolok egy cserét. Úgy néz ki, hogy adok mindenkinek 3 percbe került, 3 percbe került az egész. 3 perc alatt kiderül bárkiről, hogy mennyire okos, mennyire eszes. Az ember 3 perc alatt meg is halhat, 3 perc alatt meg kell hódítsa a buszikát, mert nem sikerül vége. Fölülsz a brassai állomásod a buszra, meglátod életed legszebb musikáját, mész veleje, és 3 perc alatt meg kell hódítsa, tehát azt kell mutassak, hogy nem te szépű vagy, nem is szépű. De okos vagy, eszesnek lenni azoknak. Úgy szintén, amikor meglátod a Józsit, ebből a Józsiból olyan jó fél lenne, hogy dalolhatnám, hogy egy úszta valakor az egyik. Ezt 3 perc alatt meg kell hódítson, tehát 3 perc alatt nagyon eszesnek kell lenni. Adok mindenkinek a kezébe egy lapot. A hátára ráírja a nevét, az elején talál egy rajzot. Azt én rajzoltam rá. Feladat az üzlet lényege az, hogy 3 perc alatt valamit köré, mellé, alá rajzolhatsz, írhatsz, az gyorsan összegyűjtünk, én megnézem, azt mondom, hogy ami a legszellemesebb, azért adok egy könyvet. Megkaptátok azt a könyvet, amit a Pennás Jancsi tanult, és olvasottátok a könyvet. 3 perc alatt az üzlet indul, mindenki kap, na most, jól figyeljetek, mert cselek. Amit akarsz, csak szellemes. Oda rajzolhatod gyorsan. Gyere! Vicces. Korrekt. 2 fajta papír lesz. Az egyiken ennyi. Aki nagyon gyorsan akarja, megcsinálja a könyvet. A másikhoz pedig 2. Kikér 2, tessék, kikér 2-eset, kikér 1-eset. Parancsolj! Kikér 1-eset, álljunk van, de ott van a 2-eseket. Ez az első 2. Egy eszes könnek 2 másodpercig tenni, és akkor megmegy. Milyen kérték? Hát akkor ne jelentkezzen. 2-es, 1-es, 2-es. Ebből a sorból még kérje valaki 1-est. Na ott van egy 1-es. Középső sorból kikér 1-est. Emeld fel a kezed. De itt 1-esre emelted a kezed, igaz? Vannak 1-es. Hát az eszes gyermekek nekem kell sokat magyarázni. Kérjem a vendéget, hogy egyedül üzletelek, ne haragudjál. Bocsánat. Az üzletet... Bocsánat, elnézést. Üzletelünk a kollégát. Az itt kollégát. Tehát, mindenkit felejtsetek el. Nem kell illedelmesnek lenni, semmit sem.
Egy öreg fiúval fiatal fiú üzenet. Parancsolj! Kettős. Jó. Jó. Tehát közben mondom, a hátára ráírjátok a neveteket, közben gondolkoztok. Lehet szöveget is írni rá, bármit. De 3 perc alatt. 3 perc alatt meg kell hódítsátok Jóskát, Icukát, esetemben most engem, azért, hogy kapjátok a könyvet. Indul a 3 perc. Kezdjük. Parancsolj! Miközben ez a úgymond alkotás folyik, addig a tanárnéninek nem tudom kapott. Nem tudom, iskolai könyvtárban. Gyerekek, az iskolai könyvtárnak hagyjuk könyvet azért, hogy elismerjük. Majd én hagyok náluk a könyveket, csak ugye nem azzal az autóval jöttem, amelyikkel érkeztem. A kollégáknak, az idősebb fiúknak, neked is ajándékozok majd egy könyvet, de az üzlettársakat most ne zavarok. Gondoltam, hogy amíg 3 percig ők meg fognak lehetni engem, addig mihelyt valaki befejezte, akkor szóval, amit befejezte, és akkor aki befejezte, csak gyújtsa fel a kezét, és megkérem a tanárnő kollégákat, meg Ilonát, hogy látszak egyet, akkor vegyék elég hozzá, hogy ne legyen részletekből tudkozás. Nagyon mély az alkotásnak a csöngye. Lehet nyugodtan beszélgetni. Az időt az én mélyen. Lehet csalók. Fél perc volt. Nem kell, jaj, de nagyon ki cirkalmazni, úgy kell a dolgot felfogni, hogy az ember az autóbusz megállóban tartozik. Valakivel kész, begyűjtjük.
Nevetiket írjátok fel. Igen. Na nézzük! Valamit előre el szeretnék mondani, hogy pontosan értsük egymást, közvetlenül álló kérdést. Egy. Ki volt Mátyás király? Ugye? Legnagyobb magyar király, igaz? Ki volt Szálai Géza? Legalább senki. Én azt mondanám, aki helyett, lényeg az, hogy kell ismerjétek, hogy már ide. Én azt mondanám a helyett, hogy egy nagy, szép, karcsú, moshajú, 60 esztendős, partiképes fiatal ember, körülbelül. Én azt mondanám, hogy egy jó fejíró van. Jó fej. Tapintatosan fogalmazó, köszönöm. Ki volt Hári János? Hári János. Gyerekek, az első kérdés az fontos volt, mindenkinek kell. De hát aki tudja, jelentkezni és mondja meg itt jelentkezni. A második kérdés vicces volt, a harmadik kérdés pedig egészen viccesen fontos. Hári János a legnagyobb magyar hazug. Ugyanúgy kell ismerni Hári János, mint Mátyás. A legnagyobb hazug pedig mit jelent? Az, amit sokszor mondunk. Eszes. Tud ember tud hazudni? Szabad hazudni? Nem. Mit mond a Biblia? Fele barátodat, mert benne csak hazugsággal, de azt nem mondja, hogy az ellenségedet. Tehát hazudni igenis, például ha véded az Ekri várat, akik benne véditek, és vagytok 300-on, egymásnak nem szabad hazudni, mert minden össze kell gyűjteni egy győzelmet. De ha kimész, és azt mondod a szultánnak vagy a pasának, hogy ide figyelj, Szulikor haza Isztambulba, s hagyjál minket békében, mert nem 300-an vagyunk, hanem 300 000, akkor ez a hazugság megmentje az életeteket, igaz? Tehát hazudni, az azt jelenti, hogy jár az agyed, eszes volt, éppen csak nem bántó, hanem ragadott és a társadalmat megmentő szeretet. Na most, mit jelent az, hogy akadémia? Egy olyan társulat, is alapítottuk akadémiát, ha valami a legjobbak vagyunk. A legjobb focisták, futballakadémia, a legjobb zenészek, zeneakadémia. Én is alapítottam egy akadémiát, Hári János Akadémia. Kik vannak benne? A legnagyobb hazug. A legnagyobb hazugok általában a gyerekek, akik gyerekek tudnak maradni, eszes gyerekek. Na most. A Hári János Akadémiának a ilyen vicces, eszes rajzai, hogy bekerül mindenki, hiszen részt vett a Hári János Akadémián, azok általában bekerülnek egy-egy kötetbe, és én azokat közlöm is. És előfordulhat az is, hogy ti is bekerültök a rajzaitok kötetbe. Tehát kedves Hári János Akadémiai kollégákat választom a legszellemesebbeket. Hozzátartozik a következő, hogy a Hári János Akadémián viccesen tisztázok, és őszintén a lényeget. Mi az, hogy üzlet? Mi az üzlet lényege? 2 nála vásár. Tehát 2. Rajtam, és egyenként rajtam. Nagymamátokat kialapítjuk a sorokra, azt nem köteles megvenni senki. Nagymama ezt tudja.
Legfőnebb azt tudja, hogy hülye nagysága, mert nem a jó pityókát lesz. Ti is legyetek meggyőződve arról, hogy szellemes, okos rajzot készítettetek, csak a kézállamban azt lapja most nem az enyém tetszett. Megegyeztünk? Rendben, kezdjük. Mutatok nektek egy nagyon egyszerű parancsolat. Sokan rajzoltak egy fejet, és itt írt is mellé valamit, azt mondja, hello, én vagyok hatházi Jonathan Wilfried Joe. Na én bámulom. Itt van Joe. Én nem tudom ezt. Aki rajzolt a farkas Nimró. Nimró, adok neked egy könyvet, hogy lássad, hogy mások ilyen témában hogyan mozognak. Parancsol. Visszafelé menet, már is mutatok egy olyan rajzot, amikor emögé az egyszerű rajz, háromszög mellé nem arcok, hanem teljes férfi rajzolt, nagyon vidám férfi, éppen csak hogy a nevét, aki ideírta, nézzük, Bodor Anna Mária. Ez egy egészen szép pasi, annyi fogalmam, hogy téged szét fog rakni. Ezért adok neked egy ilyen könyvet, olvasd el, és repülőszőnyegen menekülj elő. Itt egy másik. Nézzétek, ezt így távolról kell nézni, nagyon érdekes, távolról kell nézni, mert egy arc van rajta, és ha meglátsz, eltűnsz. Remélem nem az én bajszomot karikatúráztál, mert erre az is bizonyság, hogy engem megláthatok, de még nem tudod. Aki ezt rajzolta, Barta Sorsolya. Barta Sorsolya. Sorsolya, adok neked egy könyvet, ebből mindjárt látsz, hogy hogyan riasszad el a férfi társadalmat, de nem ez. Következő. Gyerekek, a rajzhoz, az is, nem mondok semmit, csak mondok. Ez egy hegy, tehát ami a másik rajz egy orról, itt egy hegy, és szánkáznak meg csúsznak rajta az emberek, egyenesen tele a vízvel csobbannak. Aki ezt rajzolta, Fazekas Csongor. Csongor, adok neked egy könyvet, lássad, hogy mások hogyan van. És akkor most következik néhány teljes. Teljes talakos. Aki ezt rajzolta, Deák Ferenc. Deák Ferenc, egészen biztos vagyok, hogy nem onalsz ki. Biztos, hogy nem ezt tudod el, hogy cikának. De szeretem, ahogy rajzolsz, szeretem, ahogy gondolkodol, és nézd meg, hogy mások ezt tudják cselekedni. Következő. Nézzétek meg ennek a videót. Szerintetek ki rajzolta, vagy lány rajzolta? Az első ösztönökre hallgassatok, én ránéztem, rögtön sejtettem, hogy lány rajzolja. Igen, nem véletlenül, és úgy hívják, hogy Vince Anna Mária. Vince Anna Mária, és hát ha tanulmányozod a pasikból, nézd közel hajlók, a macskáknak van innen, ha jusszon nekünk rendesen, mert hát pasiknak innen. A további jó tanulmányozást kívánok neked. Parancsolj, és hogy még ebben a korban még meséket is lehet olvasni, nézd, ennek bajok szól meg. Következő két rajzot szeretnék felmutatni. Hát szintén teljes alapos ember, megint azt kérdezem, fiú rajzolta, vagy lány rajzolta? Lány. Kérdezem, hogy lány.
Ez a lány elegáns, nyakkendős, magát megadó pasira lány. Bende be. Beálltam rágom. Nem tudom ajánlani magamat, az osztályból pedig nem tudnék. Szerintem elboldogulsz. És itt egy olyan rajzot szeretnék mutatni, ahol a rajz önmagában nem kell tudni rajzolni ahhoz, hogy valaki szellemes legyen. Egészen egyszerűen a vidám vigyorgást nagyon jól ki lehet fejezni, figyeljétek csak meg milyen egyszerűen, és 3 perc alatt. Megint megkérdezem, fiú rajzolta, vagy lány rajzolta? Gyilni annak lány. Hát csak nem gondolod, hogy is mondjam, hogy látszik, hogy ő is nagyra vágyik, hát ennek a pasinak csokornyakkendője van. De igazán a vagány pasiknak sincs csokornyakkendő, mint én. Tehát, Szíria Anna Klára, kicsoda? Jó, neked már mindenféle könyvet, de adok neked, én ajándékozni el másnak. Nagyon jó rájön. Látjátok a kicsiket, és ezzel azt akarom mondani, hogy a szellemességben egyaránt. A felnőtt ember jobban kacag, mint a kicsi? Nem, a kacagásban egyenlőek vagyunk. Ezért kell arra törekednünk, hogy eszes gyerekek, eszes emberek legyünk. Felmutatok nektek még valamit, ezen aztán lehet gondolkozni. Én úgy nézem, hogy ez egy túlságosan gyapjas medve, vagy valami egyéb, de hogy nagyságos, az minden, az biztos, és aki rajzolta, Martini Renato. Ez kicsoda? Renato, ez egy... van benne egy mese, az a címem, hogy amikor az eszes kislány nagylány volt, azt mindenkinek ajánlom a hölgyeknek elolvasásra. Na most egy kicsit komplikáltabb dolog. Nézzétek csak, mikor valaki olyan... Szívet is adott neki, hogy az élet tréfás oldala. Nézzétek csak meg! Tehát egy egyszerű rajzon 1-2 perc alatt annyi mindent lehet, egy kicsit komplikáltabb rajzon úgy szintén. Inge János Botok. Juga János Botok. Kap egy könyvet. Parancsol, Botok. De közben, hogy megyek felé, állítottuk vissza. Mutatok nektek valamit. Majd a rajzot is kapod. Ezt nézzétek csak meg. Ezt ez szinte félelmetes, de van olyan humor, ami félelmetes. Nézzétek csak meg. Aki ezt rajzolta, mutatom, Bodor Anett. Anett, drága, a rajzot szép, szellemes, de nem szeretik a férjet lenni. Parancsol. Ne verd nagyon szegény pasit, akit feles. Na most ezt nézzétek meg. Ez nem véletlenül ugyanilyen ravasz rajz, de már az elhangzott. Ott van O-N-I-E-Z-X. Mint hogyha a felolvasott részletet illusztrálta volna, hogy ott van a fejemben. Igen, ott van a fejemben. De, ami a fejünkben van, azt gyakran rejteni kell, aki ezt rajzolta, telekipál. Kicsoda? Pali fiú, eszes Pali vagy. Bocsánat. Állunk oda vissza. Na most akkor nézzünk egy kicsit, hogy is mondjam, nem mondom meg, mit nézzünk, de nézzék.
Szerintetek ki rajzolta? Mitől gondoljátok? Ismeritek a rajzát? Ezt a szendelány, aki fölött színecskék röpködnek, Röncsána Andrea rajzolt. Andrea, te lennél eszes leány, aki a szíveket csak úgy fújja. Javasolom, kívánom neked, hogy így kapkodjanak utána. Jó? Mert most fölmutatok valamit, aminek már az eredménye is meg. Nem próbálod? Ki lehet tenni szemképnek? A boldog család. Aki ezt rajzolta, Vanda. Ki az a Vanda? Vanda drága. Üdvözlöm a vandalizmusot. Maradt még 3 általam kiválasztott rajz. Az egyik, az borzasztóan egyszerű, érdekes, és ezt a rajzot megmernék esküdni, hogy fiú rajzolta, ellenőrzöm, fiú rajzolta. Az üzenetek borzasztóan egyszerű és szellemi. Épű hölgyek. Tiszta beszéd, nincs mellé beszélni. Mondjátok lányok, ha kaptok egy ilyen mit kaszagni fogtok, vagy nem? Hát ha tőlem kapjátok, akkor kaszagni fogtok. Neked még lehet megfelelni. Nézd! Adok neked, ez nem kimondottan mesekönyve, eszes ember számára nincs mese. De én neked kívánom, hogy szállítozzál ide-oda repülő szőnyeget. És akkor most itt van ez a... Szerintetek, nézzétek meg, hogy micsoda, és mondjátok meg, ki rajzolta vagy lány. Fiú! Fiú! Úgy látom, ezek a lányok már kezdenek érteni a fiúkhoz. Itt szöveg is van, ez egy szál tulipán, ez engem jelkével, fogadj el engem, ahogy vagy. Hát ezt, aki írta és rajzolta, Sika Norbert. Norbert film az rendben van, csak hát tudod, legyen olyan tulipán, amelyik nem szárad el, de legalábbis a földben a hagymája kívül az. És nem értesse a tulipán hagymát. Legutolsó, ez már nagyon cseles. Ez már csak nagyon cseles, ez már filozófia. Itt van egy, nézzétek csak. Először fölmutatom, és utána elolvasom, mert olyan, mint valami, olyan, mint hogyha valami filozófiai. Az egyikre oda van írva ide, hogy Edward, a másik Icuka. Az egyik Edward és Icuka. Tetszik nekem, bár sétrézem, miért nem Géza? Azért szednék, mint az Edward. Alig halvány, nagyon, nézzétek meg, milyen csedes. Alig nagyon halvány, amit rajzolt az. Ez a híd választ el minket egymástól. De a szívem másik felé, az mindig is nálad vagyok. Édes drága Icuka, olyan a tested, mint a homokóra. Orcád, mint egy piros rózsa. Csak mindig maradj az enyém. Ezért még hozzátenni, mert legalább lesz, mi mutassa az időt. Aki ezt rajzolta és írta, Orbán Eduard. Amire én azt mondom, hogy Edward király
Székely király látott fakut lován, és elérhez icukához. Sok volt icukák, kedves gyerekek, kedves kollégák a Hárián Akadémián, köszönöm az üzletet, ne felejtsétek el, ki volt Mátyás király, ki volt Szávai Géza, lehet, hogy kézindulaszkenőkő volt, és ki volt Hári János. Hári János pedig én az akadémián. Köszönöm az üzletet, csókoltassuk mindenki, a legszebb fiúk, a legszebb lány. Szeretném. Köszönöm szépen! 425. évforduló annyira tetszik, hogy nekem meg is ígérem nektek, hogy pontosan 425 esztendőt fogok élni. Akkor tartok egy bankettet, egy Hári János akadémiai maját, és szívesen látom. Én a boldogságot tudom. Egy pillangó. Nézd, berepül a nyitott ajtón. Hozzánk jött, mint egy szárnyas kis kék virág. Ez jót jelent. A tisztás felől rézsút a nap is besüt hozzánk az ablakon, és a zsarátnok felett füstöl a fenyőám, amelyet rávetettél. Finoman, jószagúan füstöl vele a rózsák illatába. Szeretsz? Mintha az erdő lassan ráhajolna a házra. Szegletre támasztott fegyveret csövén kialszik a fény. A nap kifordul az ajtón. Már a küszöbön van, a kutyát fején. Már ott sincs. Kezed megállt a homlokomon. Mi történt? Még mosolyogsz, de ez ezelőttről maradt az arcodon. Csak a felszínen van. A mosolyod alatt nem mozdul többé. A szemedben az árnyék, és a kutyád is nyugtalan. Még rám hajolsz, még felnézek rád. Aztán már magaddal emelsz, amint felállsz. Késő van, mennünk kell. Mindig te mondod ki, mindig te látod meg az órát. Tartóztatni akarlak. Hamar, kérdéseteket találok ki. Mesélni kezdek, hiszen úgy szereted hallgatni a meséimet. A tekinteted, mintha elmosódnék az alkonyatban. Már nem vagy ott. Pedig látom, amint a válladra vetted a puskát. Hallom, mikor füttyentesz a kutyádnak. Még ne. Utolérlek az ösvényen, megfogom a kezed. Veled megyek, elkísérlek egy darabon, a szikláig, a fordulóig. Azon túl már úgyis mindenki odalát. Érezni kezdem, hogy a kezed lassan elereszti a kezemet. Ilyen gyöngéden, szépen, csak a gondolat tudja elereszteni azt, amit szeret. Holnap, kedvesem, de ez már messzebbről hallatszik, mint ahol állsz, végtelen messziről, Isten vele. 7 éve nem láttalak, és mégis minden nap találkozunk. Az erdei házban találkozunk, ott, ahová nem vezet út. És ha késel, ha nem jössz, mikor várlak. Levelet írok, amilyen soha senkinek nem írtak. Neked írom, és az odvasfa üregébe teszem, hogy megtaláld. Aztán vigyázz, el ne veszítsd, különben úgyse értené meg más, hiszen ők nem látják az erdőt, az ösvényt, a házat. Csak mi látjuk, te meg én, akik 7 éve nem láttuk egymást, és mégis minden nap találkozunk. Nem, még ha elvesztenéd is a levelemet, még ha olvasnák is, akkor sem értenéd. Vagy most jut eszembe valami, talán mégis megértenék.
Talán másoknak is van erdei házuk. Talán mindenkinek van erdei háza, ahol azzal találkozik, akivel másút már nem találkozott. Ezek után ne csodálkozzunk, hogy Korvin Koszorús írónő is lett, többek között PCE-díjas is, és Kis-Ján Nobel-díjas. Ha halála nem gátolja meg, akkor megkapja a Nobel-díjat, egyébként Tormai Cecil. De sajnos a halál közbeszólt, így nem lehetett övé a Nobel-díj. Első magyar írónő kapta volna a Nobel-díjat, de ez sajnos nem történt meg. És akkor térjünk rá az utolsó munkájára, az Ősi küldöttre, ami ugye regény trilógiája neki, történelmi regénye, amelyben valamilyen szinten önmagát is szerepelteti. Amikor az első részt kiolvastam, megmondom őszintén, egy hétig depressziós voltam. Olyan sötéten, ahogy ő lefesti a pestis járványt, és egy két szerelmesnek a történetét, hát olvassák el. Mindent megír, de mondom, után készülnek fel arra, hogy lelkileg kapnak egy kis sokkot. A második rész pedig arról szól, hogy Tormai Cecil is, mint oly sok magyar ember, vívódott a katolicizmus és az ősi magyar hitvilág között. Hallgassunk meg ebből is egy részletet. Én csak a tűz és a víz hatalmát tudom, mert e világon mindeneket csak a tűz és a víz gyógyít meg. A naptűz és a földön égő tüzek, és a folyók és a források ereje. Csak elfordultunk a mi régi Istenünktől, ezért ő is elfordult mi tőlünk. Az új pedig próbálja emenébet, mert nem bízik a hűségében, és küld ránk dögnyavaját, és háborgást és tatárveszedelmet, miért is a nép térden csúszik eléje, és nagy fájdalommal tanulja a sok jövevényimádságot és zsoltárt, hogy engesztelje. Emberi erő nem elég a mi megmentésünkre. Az Úr Jézus pedig rajtunk már nem segít. Nem segíthet, mert odaszegezték a kezét. A mi régi Istenünknek nem volt odaszegezve a keze. Ő kardot fogott népe védelmére. És amíg a tűz ki nem alszik világon, és a vizek el nem apadnak, van tanítása a régi Istennek. A tűz és a víz megmarad a földön, ha nem is emlékeznek többé, hogy a tűz is Isten, a víz is Isten. Köszönjük szépen. Most pedig hallgassuk meg Pintér Jenő, akkori kiváló irodalomtörténészének véleményét Tormai Cecil munkásságáról és műveiről röviden. Tormai Cecil lelkéből a túlzottan újszerű nők világában sem pusztult ki az emberiség örök eszményei. A 20. század haladó asszonya volt, de művészetéből sem írtotta ki a hagyományőrző elemeket. Mint író az 1900-as évek elején lépett föl novelláival, de igazi sikere csak az első regényének volt 1911-ben. Ez volt az egyik évek között. Ezt követte a Péceli díjas Régi Ház 1914-ben. Horváth János rámutatott arra, milyen komolyan fogja föl művészi feladatait, és mennyire kerüli a közönséges szórakoztató témákat. Az 1000 éves magyar élet egyik legfontosabb történelmi tényét, a fajkeveredés és a fajbeolvadás problémáját ő helyezte legtisztább lélektani és költői megvilágításba irodalmunkban. Novelláiban erősen vonzódott a szimbolikus témákhoz, mesterien tud ábrázolni olyan jeleneteket, amelyek szívünkben markolnak, és emlékezetünkben örökre megmaradnak. Bújdósó könyve az őszi rózsás forradalom korszakát és proletár diktatúra borzalmas napjait megrázó helyzetekben mutatja be. Az író nem politizál, csak elmondja, mi történt vele és a művelt középosztállyal. E könyvet az állam élére juttatott gonosztevők mesteri arcképei és az izgalmas tömegjelenetek sorozata a forradalmi idők lelki világának egyik legnagyobb értékű útforrásává teszik. Idegen fordításaiban egyike lett a leghatásosabb felvilágosító iratoknak a bolsevizmus csak hírből ismerő külföld számára.
A férfi írók később is csak óvatosan kerülgették a Károlyi forradalom és a bolsevista lázadás többé-kevésbé zsidó témáját. Tormai Cecil bátran belevilágított a magyarírtó internacionalizmus véres korszakába. Könyve több volt a megrendítő és bőszítő jelenetek remekbe készült rajzainál, a művész a hazafi ihletet ecsettje dolgozott följegyzéseiben, megörökítő és föltámasztó erővel Rotterman Lordot, a Bújdosó könyv nyerte meg a magyar ügy számára. Ez a napló csinált belőle magyar barátot. Történeti regénye az ősi küldött a tatárjárás korába vezet. A fekete halál elrabolja Ungvitéz szerelmesét, önmaga végigéli az ország pusztulásának szörnyű jeleneteit, lelki